A mentett design opcióidat elérheted a modellnézőből, amelyet az asztalod elejéről tudsz megnyitni. Ezt a modellnézőt a főmenüből is megnyithatod, ha az alsó, kinyíló fül felé viszed az egeret. Ebben az áttekintőben láthatod és átválthatsz a különböző mentett fájlok között, ha rájuk kattintasz. Létrehozatok egy új jelenetet üres asztallal, vagy duplikálhatom a jelenlegi modellt, hogy kipróbáljak valami újat. Itt további beállításokat is találsz. Például használhatod az előzmények módot, hogy visszamenj az időben és megtaláld a modellmentéseket. Elindíthatsz egy megbeszélést is, hogy megoszd a helyben létrehozott fájlokat, kérheted, hogy te legyél a megbeszélés házgazdája, valamint exportálhatsz vagy importálhatsz modelleket más 3D-s eszközökből. Ha kiválasztottad a megfelelő modellt, bezárhatod az áttekintőt. Az aktív modelljeidet az RKO automatikusan elmenti, így egyszerűen bezárhatod az alkalmazást, amikor végeztél.